mostanában. A fiúk vezetési alapokról, majd ha megengeditek, akkor én beszélnék veletek, hogy hogyan kell egy helyi fiúkat ügyvitelileg és adományszervezésileg, képviseletileg vezetni. Nyilván nagyon szerény tapasztalatomat osztom meg veletek, nálam, hogy tukit mondom meg úgymond idézőjelben. Lesz kutyas személykeresés, ez természetesen Túri Laci intézik. Lesz alpin technikai bemutató. Úgy képzeltem el, lemegyünk a templom tornyához, és az 20 méter, 25 méter magas, és sokkal látványosabb lesz, hogyha ott mutatjátok be a tudományotokat, mint itt egy 4 méteres falon, mert itt a részegek is tudnak ilyen amit erre volt példa. Akkor lesz elsősegélynyújtási tudnivaló, itt elsősorban a gyergyógycsapatok, a legfrissebbet, a 6-ot kértük fel. Lesz úgynevezett füstölés, nem szivarozás, hanem füsttel elárasztott helyiségből mentési gyakorlatokat mutatnak be a szakértők. Ha lesz füst, nyilván ha nem, akkor bészivaroztok ügyesen. És végül, de nem utolsó sorban lesz templomlátogatás, hónap este felé elmegyünk és tartunk egy rövid 10-15 perces állítatot. Ezt főleg azoknak mondom, akik 4 órás unitárius szertartáson is már vettek részt. Nem akarom, hogy elmenjen a kedvük, tehát rövid nem hagyta, hogy fogatozzon aznap. Biciklire ment a falukat, de az egy borult meg mindenre. Vannak arcok torockonnak. Kis Olivér próbálkozós blogja. Ez az apogyi, ez jó volt, ez apogyi ezt. Próbálod? Ezzel a mozdulattal szabályozom, hogy milyen gyorsan tudjam adagolni a kötelet. Közben meg nyomom a fékkart is. Állj meg ott egy picit, légy szíves. Ezt ha elengedem, akkor teljesen... Maradj egy picit. Hogyha laikusról van szó, aki a kötélen van, akkor rá tudtok biztosítani úgy, hogy meghúzod a kötelet, és ő bármit fog csinálni, nem fog tudni lejönni az életbe fel addig, amíg nem engedjük tovább. Igazából, mikor laikusokat evakuálunk egy romházból, akkor az mindenképpen alulról szabályozzuk azt, hogy jusson le. Tehát mondom, most a szerkezetnek a féket tart engem. Ha benyomom a féket, akkor ugye elindulok lefelé. Ha a kezemmel megtöröm a kötelet még ezen a pluszfék karabineren, akkor már akkora nagy a surlódás, hogy majdnem, hogy nem is csúszik. És akkor ebből a szögből A feladatát. Oké, köszönöm szépen. De ugyanezzel szoktunk például a helikopterből kiereszkedni a kutyával. Tehát itt be van engedve a lábunk közé, a saját hevederünkhöz hozzárögzítve, és együtt csúszunk le a kötélen. Hát Smiley-nak gondoltam, hogy majd egy Tesco szatyorból megcsináljuk ugyanezt. Tehát ő neki még, hogy lesz megvarva, ez még jelen pillanatban még nem tudom. De lesz neki is csinálva így. Bár őt lehet. Te le fogsz ásni. No, de neked van minden. Jó, no. Erre egy lépés lejjebb. Nyújtsd ki a lábaidat és enyhe terpesz. Nyújtott láb és enyhe terpesz. Azaz, és sétáljál lefele. Gyere. Gyere.
Talpat indi nekem falra. Talpat. Nem, üljél jobban bele. Talpat indi nekem falra. Talpat teljesen a falra. Nem nagy bátorság felé. Hát ugye meglátnám, hogy te jöttem. Szögnél látni. Lépj, ne húzz alá a falon, Hát lépj! minden megy, most könnyű mondani, hogy ne csinálni. Na várj le a falat. Ugye, hány sőt fizetsz? Én nem láttam. Nem láttam. Van innen vastam le én is. Ugye? Igen, ahogy mondta, hogy közül volt lefagy. 20 méterni jó. 3 méter. Ó, innen vastam le. Intenzív mentés folyamaton vesz részt, tehát Most lejött. Ügyes vagy. fél Az úton. Figyeljétek, Szabó! Itt vagyok. Most megyek szervezni, jó? Ne. Maradjál nyugton. Nem, azért nem félek. mondjad, hogy nyújt csak ki a lábát. Gyermekkoromban édesapámékkal sokat dolgoztam. Nem ilyen terszerűs, hanem. Azt is szóljál Olivérnek, hogy nyújt csak ki a lábát. Annyit ivott az este, hogy meglágyultak a térdek. Egy a stratégia az az basszú. Jöhet a bicska! Hoppá! Lassan valami sörök. Nézzés meg! Hallod-e? Vizet? Vizet? Mondjad az árat! Olivér, van valami barna fót, de nadragadunk. Gyere! Következő, Jövök, csak pont az ajtóban van. Köves vagy, Olivér. Egyház történelem. Jó? Vékerűsz az egyház történelem. Most játszol fel, hogy kik gamatolták ezt a falat. Az úr 2011. évében Olivér, akkor azt a vizet használni. igyekeztem ügyelni a festékre azért. A templom tornyot avatni. Valószínűleg nem jár, hogy fölment valaki a mennybe, hogy mezérni azok lábból. Manu Szabó Laci vagyok. Falusok nézik, másszak a Vanda, nyújts ki a lábodat, tedd szét! A Szindi fogászati klinikán felavadta a blonda felső hídjat. A hídonás önnek kis Olivér haladta. Ha vicces lenne, nevetnék. Engedjed a kötelet, bátran! Ez az! Olivér, csattanjon? Várj, Laci, te ne nézd a fenekét! Nyúl, veled még számolunk azért a tapizásért. Megszorítottad, megnézted, hogy a lábak között jó-e a kötés, meg ilyeneket hallottam. Örülhetsz neki, így nem fog leesni. Természetesen. Sőt, még élvezte is vannak. Ez az. Felszerelsz egy ilyen szóberendezést, na azok megint úgy modulonként 250 € drága szám. Tehát ott tudjuk, mire használjuk. Én kötenek az én öregségem. Hol vagy, Olivér? Jaj, ma! Ez is a biztonság érdekében, nem? Vannak nekem olyan kompromittáló fényképeim. Vigyázz, mert filmezem, hova nyúlsz. Figyelem, hogy hova nyúlsz. Mindenhova. Mi az, hogy hova? Mindenhova. Lejössz egy... Kommunikáljatok egymással.
Egyet, igen. Ezt az asztalon. Igen, levigyünk tégedet. Igen. Oliver meg a... Aztán a másik is megvan. Fogd meg őt! Nem. Itt van másunk. Melyek én előre, lámpát? A lámpát cseréljétek. Nem, menjél előre, jobb kezem. Menjél előre. Menjél. Végtünk az utolsó melyen előre? Kötél mentén gyere vissza. Most gondold el, hogyha... Hát igen. Mit kellett mondani egyet előre? Akkor te kell... Közben gyerégyetek. Igen? Nem kell az áldozat. Menjetek. Még a második sérült, így gyertek! Csukjátok be! Hogy a levegőtök? Fogjátok már meg, ne húzzuk a főtől, hogy a levegő! Várja, hagyjuk! Kell emelni! Majd engedd el! Hagyd meg a lámpát! Világítsé! Mi átszáltozunk? Nem tudjuk hívni, ne engedd el! Ajtót valaki csukja. Nem jó, hogy a kötelet! Kötélet, fogják. Mész be alul? Csukjuk az ajtót.
Köszönöm, feláztátok gyerekek! Arra fele még a túlfalóról. Óvatosan Katali szerettel, ne tudja megsérülni semmitől. Vedd ki a fellével. Várjál, engedd el! Lassítál, takszerűen, tudjuk. Az egészséges ember is nem jól csináltad. Tudom, meg az alket a húzom alatt, vagy előttem áthúzzam. Fejjel nem van. Lát, nézzük meg ilyen. A nyakám és a fejtól. Édes, nem csak! A galét azt tegyétek. Édesanyám! Édesanyám! Így vagyok. Jaj, de fullad meg, na hát csináljon valamit! Hagyd végig, mindjárt innen. Még hogy 50 cigárokon kéne ide. 50, nagyon kicsi családról beszélsz. Az a lényeg, hogy mikor a mellén a gallés fel van téve a fejt, akkor is kell tartani, mert ugye mozgatódik, hogy a ked mellén be tudjuk tenni. Óvatosan megpróbáljuk őt előre dőteni egy olyan pozícióban, amikor be tudjuk ezt tenni a hátába. Igen. Segítsek én, végeztem ilyen iskolát! Segítsenek, no! Ez az első. Én végeztem ilyen iskolát, segítsek én! Tudom én is egy kicsi ilyet, segítsek ki, bácsi! Nem. De néha szegény, hogy fulladnak, ha még nem teszik azt a szartot! Menjünk ki! Segítsenek, no! Segítsenek, mert mit csinál? Mit szarakodnak azzal? Mindjárt megfulladna! Aha! De mit csináljanak, na, közekén csak itt, mit rakják ezt a szart oda? Vegyék ki gyorsan, nem ilyen rosszul van! Megvan a feketed, most itt rakják! Azokat rakod fel a sákréjút! Ó, hát segítsenek, na hát ne azt rakják le, hát miért fontos ez, hát mindjárt megvan! Szilárd! Most már hiteleztetni vannak helyen. De a lapátot teszed üres. Édesanyám, érre ki, és hallja, hogy... Akkor a lapátot a Szilárd, amíg én itt meghúzom ezeket, hozd ide, légy szíves. Lehet a síromat ásolatok már, bazd! Ez a lapát volt, hogy amit mondtam is, hogy eleinte kisebb helyen sem.
sarkát. Édesanyám, légy szíves, mérlegél, hogy vagy, jobban vagy én? Mit tették? Ezt a lábot mit tették feja? Ha szerencsét van, akkor monitorra teszed a betegért. Kifelé látod azért, ne azért felé. Mindenki az az első is. Ezt így ezt a szort, minek rakták? Húzzál el innen! Édesanyám, mérlegél! Kezdesz édesanyám fektetni, vajon mi a baj? Édesanyám, én is segítek, légy büszke rám! Jó Istenem, fiam! Most akkor mesélek. Siessenek, na mert tudják, hogy allergiás a cipésre, ne szavakodjanak a zajla, vegyék már ki! Senki nem csinál semmit, mi van egy bámészkodói? Ernő bácsi, segítsen! Gyere, drága gyöngyem, mutasson meg neked a Mennyország kapuját! Édesanyám, mindjárt! Jaj, na fullad, nekem valamit csináljanak! Ennyi, az a lényeg, hogy idáig ki tudtuk venni. Le fogom venni, hogy jó van kézből. De nem kapott még inekció! Van az egyik zsebibe! Adják be azt a Lindi-lalit, vagy valamit adják be! Jó, meghalt a baba, veszi át a szárát. Itt van az a pozíció, amikor megtörténhet az, hogy Mindjárt, hol fogtál? Mert hogy az állány nem volt, az a főcigát. Húztál? Kérem, jó hulla lesz. Gyere, gyere. Elég, magammal lejön. Azzal tartott itt a fejünk. Ez a víznek, belefúrottunk. Gyere meg, én nem ittam, meg vagyok hűve. Nem, ma megmondtam. Csináltam egy félét, tisztelet közben. Nagyon figyelj arra, hogy annyira nem meg, hanem segítsél. És az állam vállalatot